Babits Mihály, csak posta voltál. Ki úgy véled nyomodhatsz a világnak, kérdezz a szőnyeget, mely dupla lábad nehezét, unnyas rímét ismeri. Marad-e rajta valami magadból, vagy csak az utcán cipődre ragadt por, amit emlékül továbbadsz neki? Aztán menj ki és kérdezd meg az utcát, melyet oly égve és merengve futsz át naponta többször, hogy már azt hiszed, minden ház lelked mély színeit ittas, lelked rongyait lengi mindenik fa, s a sarki szél is tégedet sziszeg. Kérdezd, és olvasd, amit rájuk írtál. S vedd ki a szélből, mint beléjes írtál, mint gramofonba, mely megőrzené, miről beszélnek. Régi botthonodról, s a vadhegyekről, melyek alul egykor közéjük jöttél, s amelyek felé emléked visszanéz közülük. Ez vagy te. Ez az emlék. Egy csöpp fogaras vagy Pest közepén. Azt hordasz és vetítsz, s ha árnyat festesz a város falára, az csak a hűvös havasoknak árnya, mely rátapadt, s amelyet közvetítsz. Nem. Hiszen ott is csak valaki voltál. És a hegyekkel egy csak, ott se voltál. Mi voltál ott? Keresd tovább magad. Ott nyájas szőlőtőkéket cipeltél, s a barbár csúcsoknak nemet feleltél, mert szülőföldet felelt általad. Nagyapád házas a szelíd Dunántúl, de abban sem lelheted igazából magad lelkét, lázadó siheder. Más voltál ott is. Más táj, messzebb utak voltak még, amik rajtad áthúzódtak. És csak posta tudtál lenni. És meder. Életed gyenge szál, amellyel szőnek a tájak, s múlt dob kurkot a jövőnek. Amit hoztál, csak annyira tied, mint a por, mit lábad a szőnyegen hagy. Nem magad nyomát veted, csupa nyom vagy magad is, kit a holtak lépte vett.